Sziasztok! Megnézzük, milyen üzenet érkezik a mai napra. Lássuk, milyen üzenet érkezik a mai napra. Milyen üzenetet kapunk? Kejhek apródja, szeretők és kejhek nyolcasa. Ezek alapján azt gondolnám, hogy kapunk egy új lehetőséget. Kapunk egy új lehetőséget az érzelmeink megélésére, de ahhoz valamilyen régi sémát, régi berögződésünket hátra kell hagyni. Lehet, hogy voltak bennünk olyan érzések, mint a harag, volt bennünk olyan elvárások másokkal szemben, amelyekre ők nem voltak képesek, és ezt mi nem vettük tudomásul, nem vettük figyelembe, mi csak elvártunk. Csak a saját érzéseinket figyeltük, és nem tudtuk, hogy a másiknak esetleg nem olyanok az érzelemvilága, mint a miénk. És itt most a kejhek apródjával azt mondja nekem, ahogy egy apró kis gesztusból ilyen megvilágítás, ilyen megvilágosodásszerű élményünk lehet, ilyen szempontból, hogy mi az, amit így félre kell tennünk, mi az, amit magunk mögött kell hagynunk, milyen érzés, milyen gondolatvilág, ami eddig azt a helyzetet váltotta ki nálunk, hogy úgy éreztük, hogy nekünk döntenünk kell, nekünk választanunk kell ő vagy ő közötte, ez vagy az között, de most én ezt érzem ezekből a lapokból, hogy ez a kis apró dolog, ez az apró érzelmi megnyilvánulás valaki részéről, ez rávilágít arra, hogy tulajdonképpen csak magunkkal, magunkban voltak olyan érzések, ami meggátolt bennünket abban, hogy jól értsük a helyzetet, és ami olyan helyzetbe késztetett bennünket, hogy választás elé állított, pedig nem is kellett volna. És mindennek mi magunk voltunk az okai. Megkérdezem még a másik alkátyát, hogy milyen információt kapunk még ezekhez a lapokhoz, milyen kiegészítést, az kejhek apródjához milyen kiegészítést kapunk, milyen kiegészítést kapunk? Kijött a gyűrű és a könyv, és a szeretőköz. A torony és a róka, és a kejhek nyolcashoz. Kijött a kert, és a hold. Igen. Tehát a gyűrű és a könyvvel azt érzem, hogy egy olyan régóta meglévő hitünk, nézőpontunk változhat meg, ha hajlandók vagyunk ennek az apró dolognak hitelt adni, vagy beengedni az életünkbe. Egy olyan nagyon régóta meglévő dolog, amit például a szüleinktől, vagy abból a társadalmi csoportból kaptunk, ahonnan származunk, vagy ahol élünk, az ő nézeteiket magunkévá tettük, miközben nem vettük észre, hogy ez bennünket
gátol. A mi élethelyzetünkben ez gátlásként van itt, akadályoztatóként van itt. Például az abban akadályoz, hogy megértsünk egy másik embernek a nézőpontját, például, hogy miért tűnik úgy nekünk egy másik ember, hogy hazudik? Miért tűnik úgy egy másik ember számunkra, hogy ő elzárkózik előlünk, nem mond igazat? Mi az a rejtett dolog, ami takarva van előttünk, direkt azért talán, hogy ezen elkezdjünk gondolkodni. És a múltban úgy érzem, hogy a múltra vonatkozik itt a szeretők lapja, hogy nagyon sok mindenben választás elé kényszerültünk, ezek miatt a meglévő hitvilágunk miatt, nézőpontunk miatt. De most a tanács azt mondja, hogy gondoljuk végig az életünket, hogy mi az, amit nem jól látunk, mi az, amit meg lehetne változtatni, és lehetséges sok esetben, hogy a környezetünk, a nyilvánosság is már ösztönöz arra bennünket, hogy változtassunk rajta. És lehet, hogy ez nem úgy nyilvánul meg, ez az ösztönzés, hogy azt mondják, hogy változtassál már rajta, léci, hanem úgy nyilvánul meg, hogy ők fordítanak nekünk hátat. Vagy ő fejezik ki a nem tetszésüket, amikor mi hangoztatjuk a saját nézeteinket. És én nekem most azt mondják ezek a lapok, hogy ebből a szempontból gondolkodjunk el minden apróságon, mert minden apróságnak jelentősége van. Minden apróság alkalmas arra, hogy megváltoztassa az egész életünket, az egész élethez való hozzáállásunkat. Ha megtaláljuk azokat az összefüggéseket, ami korábban nem láttunk, ami korábban bennünket válaszutak elé állított. És most azt mondják a lapok számomra, hogy nézzünk más szempontból az életre. Nézzünk más szempontból arra, amit eddig megingathatatlannak gondoltunk. Ne válasszunk, hanem változzunk, módosítsunk. Nem mindig a választás, a menekülés, a jó vagy rossz közötti döntés az, ami a megfelelő az adott szituációhoz. Sokkal inkább az, hogy megváltoztassuk a véleményünket arról, hogy a jó az tényleg jó, a rossz az tényleg rossz. Mert ki mondja meg, hogy mi a jó és mi a rossz? Egy-egy helyzetről. Persze vannak alapigazságok, vannak olyan alapértelmezések, amelyeket el kell fogadnunk, de egy-egy helyzetben, hogy mi a jó és mi a rossz, azt időnként felül kell bírálni, és a saját hozzáállásunkon kell változtatni. Úgyhogy a mai tanács erre vonatkozik, úgy érzem, úgy gondolom, hogy ha az élet megkínál bennünket egy kehelynyi érzelemmel, egy kehelynyi jó dologgal, akkor merjünk bátran elfogadni, és merjük felülvizsgálni a saját korábbi dolgainkat, amikor elutasítottuk ezt a kelyhet,
És hagyjuk hátra azt, amiért akkor elutasítottuk. Köszönöm, hogy itt voltál, meghallgattad. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok!